Og i UEFA semifinalen først af to. To the wardrobe for both teams. En als nog een aan het zoeken. En ik ben weer aan het zoeken.
Jó estét kívánok! Mádi Benedek vagyok, sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Horváth Tiborral, a Dunajvárosi Kohász Kézilabda Akadémia irodavezetőjével nézzük a mérkőzést. Szia Tibi, mit vársz a találkozótól? Jó estét kívánok, köszöntöm a nézőket. Szerintem egy csodálatos mérkőzést fogunk látni, és köszönöm a lehetőséget, hogy közvetítettem a mérkőzést Benedekkel együtt. A dánokról eredmények ismeretében annyit tudunk, hogy meglehetősen hektikusak. Tehát voltak meglepő győzelmeik, mint legutóbb a Midtjylland ellen hazai pályán, de voltak váratlan kínos vereségek, főleg idegenben. Minek köszönhető ez szerinted? Szerintem ez a dán kézilabdának egy hullámzó tendenciája, és igazából itt nagyon sokszor történik olyan, hogy az 5. megveri a másodikat, a 6. megveri a harmadikat, eléggé hullámzó náluk ez a dolog. Ahogy nézegettük a mérkőzéseket, volt az Odenzével egy játékuk hétközben, ők ugye Odenzébe kikaptak, viszont érdekes módon az előző mérkőzésen megverték a Midtjyllandot, az Ikasztot, aki most jelenleg az első helyen áll, második helyen áll a dán bajnokságban. Mivel Randersről annyit kell tudni, hogy egy feltörekvő csapatot alkotnak a játékosok, megfelelően egy a rutinosabb és fiatalabb játékosoknak, kisvárosnak a meghatározó csapata, hiszen a férfi kézi nincsen olyan szinten, mint a női, míg a lányok ugye 2010-ben EHF kupát nyertek. Mit gondolsz, vagy mit tudsz róla, hogy az idei szezonnak milyen célkitűzésekkel vártak le? Hát annyit tudok róluk, hogy új edzőjük van, Rian Zinglersen, egy elég neves edző volt a Hippónak, a Vibornak az edző, amikor bajnokligában játszottak. Lefiatalítottak, nagyon sok tehetséges játékosuk van, norvég, dán, svéd, elegyet képezve, ugye a skandináv vonallal. Kis 60 000-es város, nagyon szeretik a sportot, NB1-es futballcsapatuk van, és mellette női kézilabda. Szerintem egy sportimádó városról beszélünk. Mi csapatunkban Kamper Olivia visszatérésével már nincsen hiányzó, kompletten állhattunk ki. A Randersi csapatról elmondható ugyanez? Igen. Szerintem igen, elmondható a Randersi csapatról is, hogy egy visszatérő. Ugye az elmúlt 2-3 évben rendben lezajlott náluk a fiatalítás, pénzügyileg egy kicsit megcsapantak a dán kézilabdában a források. Most úgy érzem, meg úgy látom itt, hogy ők elindultak egy nagyon jó úton. A találkozót két fiatal bosnyák hölgy fújja. Mit gondolsz, hogy az a délszláv, inkább balkáni vonal esetleg kedvezhet nekünk Zratko, Zovko személye miatt, illetve ugye az ő általa képviselt impulzív meccselés miatt, vagy pedig inkább hátrányt jelent? Én ezzel szkeptikus vagyok, megmondom őszintén, mert játékvezetői felfogással találkoztam nagyon sok olyannal, akik kedveztek, megértették a mi stílusunkat, vagy Zdravko stílusát, de az igazság, hogy két fiatal játékvezetőről beszélünk, nem tudom, hogy ilyen rutinú játékvezetők lehetnek, hogy ilyen mérkőzést Velkommen her i Arena Randers. Bocsánat, hogy félbeszakítottunk, csak éppen a magyar férfi kóros elénekelte a magyar himnuszt, most már minden készen áll arra, hogy elkezdődjön a mérkőzés. Ha pár kulcsembert kéne kiemelni a hazai csapatból, akkor kiket mondanád?
Hát én mindenképpen kiemelném Dalbyt, Camilla Dalbyt, ő egy eléggé impozáns személyiség a dán kézilabdában. Ő játszott Montenegróban, eléggé egy rutinos jobbátlövőről beszélünk, aki ugye elég kevés van a piacon, akik elfogadható játékkal játszanak. Úgy érzem, hogy a Christensent is ki lehetne emelni, vagy a Kepicet. Nem egy rossz csapatról beszélünk. Mi kezdjük a mérkőzést, a mondhatni szokásos felállásban Bulat irányít, balátlövőben Kriscsuk Krisztina, jobbátlövőben Kovács Anna kezd, a két szélen pedig a megszokhatónak tekinthető páros Azarik Fuzsina és Vince Belinda, beállóban pedig Takács Dusmáta. Mit gondolsz, hogy taktikai szempontból mi lehet a kulcs ezen a mérkőzésen? Mi az a fontos fegyver, amivel a dánok fölé nőhetünk? Hát megmondom őszintén, hogy remélem meg tudjuk bontani magas falukat. Elég magas nekik a belső hármasuk, és megpróbálják feljebb tolni a játékunkat. Az biztos, hogy ez lehet a kulcs, hogy jó lábmunkával megpróbáljuk őket szétszedni. Igen, ez egy nagy probléma. Nagyon-nagyon jó beállósuk van, mint említettem. Heimdall személyében ő egy fiatal, ő és egy feltörekvő stílust képvisel. Igen, skandináv csapatokra mindig szokták mondani, hogy meglehetősen gyors játékot játszanak, főleg ugye lerohanásból, kontrákból veszélyesek. Általában a két szélső már akkor elindul, amikor a másik oldalon befejezés van, valamint viszonylag kevés alapjáték van a repertoárban, de azt hiszem nagyon változatosan osztják le és fejezik be. Igen, ezt így csinálják, hogy pár alapjátékra épül a dolguk, és azokat nagyon tökéletesen lebontják, és a lerohanásuk életveszélyes. Kriscsuk Krisztina második lövése után még mindig döntetlen az eredmény. Mit gondolsz, hogy melyik azok a posztok, amelyek egy picit inkább lyukasabbak a Randersben, és lehet ott keresni való? Szerintem, ahogy én a videókat nézegettem az edzőkkel, megmondom őszintén, hogy nekem a szélsők nem az a tökéletes, mind a két szélső, pedig azért dán csapatban a szélsők elég jó színvonalat szoktak képviselni. Én úgy érzem, hogy a szélsőket kéne egy kicsit anyagolni, nagyobb teret adni, és feljebb jönni az átlövők lemelése beállóra, de megpróbáltunk nagyon sok, mint az első 10 perc, fel kell venni a ritmusukat, az a lényeg. Nagyon nehéz lesz szerintem. Nagyon nagy darab lányokról beszélünk. Ez egy tudatos döntés, hogy zavaró védekezéssel kezdjük a mérkőzést, vagy csupán azért van, mert Takács Dusmáta ezt, ha jól tudom, ez Dravko és a Laci megbeszélte, mivel nagy a távolság. Hoppá! Kis kakaskodás már rögtön a mérkőzés elején. Nagy a feszültség a lányokban. Igen. Tehát akkor Dusmát alapból nem védekezne, hanem akkor helyére specialista jön a pályára, és akkor egy zárkotós fallal próbáljuk megállítani a dánokat. Végre, ezzel kell élnünk, mert a dánok nagyon sok problémát okoztak. Én azt el sem mertem mondani kedves nézőknek, hogy a jó szokás szerint mit csináltak velünk. Ugye, de hát akkor most már itt vagyunk, akkor megemlítem. 28 kilométerre raktak a várostól, és ami még egy nagy probléma volt, hogy nem tudtak edzés lehetőséget biztosítani ebben a csarnokban. Most így játsszuk ezt a mérkőzést, ami szerintem egy inkorrekt dolog magával az EHF kupa elődöntőre nézve. Hát igen, főleg úgy, hogy hétközben ugye egy komoly sikert is elkönyvelhetett a klub, hiszen sikerült pontot szerezni a világ egyik legjobb csapatának számító Győrtől. Mit gondolsz, ez mennyit vett ki a játékosokból? Hát belőlük is kivett szerintem az ikaszt, de ők rá tudtak készülni, volt idejük. Nekünk ezért az utazás ez nem volt egy jó pont, és ugye a Győr nekünk nagyon sokat kivett a játékosokból. Én úgy érzem, nagy hatalmas dolgot tettek akkor a lányok, és most az utazással megspékelve azért
Ez problémás dolog volt. Igen, egy kis bizonytalanság a fiatal lányoknál. Ugye az egyik bíró már elindult kifelé a lépéshibát követően, míg a másik visszafújta az akciót, hogy szabaddobásra folytatódjon a találkozó. Camila Dalby nyilván ugye, mint kiemelt játékos, a csapat legjobb góllövője, az európai kupában is a legjobbak közé tartozik. Nyilván ő a vezére ennek a csapatnak. Igen. Ez az. Szép. Ezt kell csinálnunk, szépen lehúzott játékokat, beléptetni őket, végigvinni, nem elkapkodni. Rengeteget lépnek a dánok, és a játékvezetők nem veszik észre. Igen, ez ellen mi lehet a taktika? Tehát inkább egy elővételező mozgás, kicsit feljebb lépni, visszalépni, hátra belekényszeríteni. Igen, belekényszeríteni ebbe, hogy megakadályozzuk a gyors lendületvételt nekik, és hogy rá tudjanak törni a falra, elő kell egy kicsit lépni, feljebb kell tolni a falat, de ugyanez egy kicsit problémát is okozhat, mert a beállót akkor nagyon szépen megtalálják. A dánok lelki erejéről tanúbizonyságot tett. Közben egy belülvédekezéses, véleményes szituáció ismét, talán lehetett volna büntető, de ugye a dánok nagy küzdők, legutolsó forduló is bizonyította ezt, hiszen 2 góllal vezetett 2 perccel a vége előtt a Midtjylland csapata, és onnan sikerült megfordítaniuk végül is vert helyzetből a mérkőzést, és nyertek egy találattal. Nyilván itt ugye egy 2 párharcos összecsapásról beszélünk, úgyhogy abba bízhatunk, hogy olyan eredmény születik, hogy egy visszavágón a Dunajvárosi Katlanban kiharcoljuk. Hát én nagyon remélem, hogy a lányok felpaprikázódnak egy kicsit majd otthon, mert hát most is lépést láthattunk, de ez a probléma, hogy nem fogják a játékvezetők ezt a gyors, tényleges dolgot megfújni, de ezt meg kéne akadályoznunk, a gyors lerohanást. Amiről még nem beszélhetünk, hogy az EHF kupában volt már egy másik mérkőzés. Egy román és egy német csapat találkozott, a Brassó fogadta a Metzingen gárdáját, és 22-26 lett a végeredmény, tehát idegenben nyert 4-jel a Metzingen. Mit gondolsz, ez a párharc ezzel már eldőlt? Hát én úgy érzem, azért a Brassó nem egy rossz keretből áll. Hát én szurkolok a magyar edzőnek, a Konkó Csabinak. Remélem ők jutnak be, de attól függetlenül azért 4 gól a mai kézilabdában nem egy eldöntött tény, azért oda kell nekik figyelni a visszavágón is. Kovács Anna nagyon jól játszott a hétközi mérkőzésen, 11 gólt szerzett, abból bravo, szép találat Ulat Anitától. 9 gólt lőtt ugye mezőnyből, most egy magasabb játékos védekezik vele szembe. Mit gondolsz, hogy Anna a válogatott szereplés után mennyire nem... Az Annát szerintem egy kicsit megfogta, elnézést kérek, közbeszakítottalak. Az Annát egy kicsit szerintem az elején megfogta a válogatott. Ez általában mindig így szokott lenni a játékosainkkal, hogy elengedjük a válogatottba őket, és akkor egy kicsit más dimenzióba érkeznek vissza. De az Anna szépen magára talált, tehát mit sem bizonyít jobban itt a győri mérkőzés. Én úgy érzem, most meg kell tudnia, meg is tudja oldani ezt a dolgot. Talán ez egy jó dolog, hogy ő védekezik az átlövő, ezzel a magas átlövővel szemben, mert ki tudja használni ezt a dolgot. Ez nem volt 7 méteres, jó ítélet különben. Igen, itt is szintén ellentmondásos döntés volt, hiszen az egyik bíró már megint elindult. Igen, azért, mert általában Dániában ezt nagyon kevesen tudják, a Dán ligában, a Dán játékvezetők ezt biztosan befújják 7 méteresnek. Tehát az európai kupaküzdelmekben és Magyarországon nagyon sok olyan dolgot láttunk, hogy ezekért nem adnak 7 méterest. Nem ért oda időben, ő belepróbált rohanni. 1-2 percet ad veszélyeztetésért, de nem 7 méteres. De szerintem ez is egy kicsit nyomás volt, majd meglátjuk. Igen, talán későn jött ugye a progresszív büntetés maga, hiszen előbb egy faltot fújtak, egyeztettek, majd jött a kiállítás, így most Azari Fruzsina nélkül
játszunk a továbbiakban. A Kovászról tudjuk, hogy egy teljesen 100%-ig magyar csapat, nincsen idegen légiósa az együttesnek. A dánoknál 2 svéd és 1 norvég játékos van a csapatban, közben joguntolja védés. Mit gondolsz, hogy ők mennyit tudnak hozzátenni magához a csapathoz, a csapatképhez, a játékhoz, vagy pedig ugye ők szintén ebbe a skandináv kézilabdába? Hát az biztos, hogy az összes skandináv, hát szerintem azért is választják Dániát, amikor ide jönnek, mert fekszik nekik ez a játékstílus, ők ebben nevelkednek, tehát az északi stílusba a legkönnyebb beépíteni őket, és még talán azt is hozzá lehet mondani, hogy a hollandok ugyanebbe a kategóriába tartoznak, hollandot is nagyon könnyű beépíteni és az északi játékstílusba. Valószínűleg azért, mert rengeteg olyan edzőjük is van, aki Dániából ment oda Hollandiába, próbálkoznak ezzel, de a nyelv azonos, megértik egymást, hamarabb rátalálnak, tehát ez olyan, mint hogyha azt mondanám, hogy egy szerb játékos menjen ki Oroszországba játszani, vagy egy orosz menjen Szerbiába, megértik egymást. Közben a vészkapus behozatalát, ezt az emberhátrányos megoldást választottuk, és az eladott labda után az ellenfél kapura tudta, bravo, közben egy újabb friss találat, lőtte a labdát. Benne van a rizikó ebben a felállásban, ugye? Igen, ez benne van, ezt láttuk, a válogatott ellen próbálták meg Németh András kapitány ideje alatt a dánok, ami akkor nagyon szépen egy sokkoló hatás volt ránk, de szerintem azóta nagyon sokan felkészültek belőle az edzőink. Ez néha jó, néha nem jó, néha szuper, de ha megtaláljuk rá a lehetőséget, akkor élni tudunk vele, és ki is kell használni. Sajnos az hazaiak megszerezték közben a 4. góljukat, ugye ezt az emberhátrányos helyzetet sikerült kihasználniuk, de még így is vezetünk 2 találattal. Mi a véleményed arról, hogy a belső közben egy kipattanó Újber Ketrina ügyesen megszerezte a lecsorgó labdát, így is kell, szemtelenül oda kell vágni. Felállt fal ellen meglehetősen tanácstalannak tűnnek a dánok, főleg a sok beleütközés következtében, csak ebből tudnak élni, pont, hogy a beállót találják meg ilyenkor, hiszen az átlövők nem nagyon tudják felvenni a távolságot, folyamatosan érkeznek a faltok. Az igazság, hogy ez a 36-os számmal játszó Heimdall, ez egy nagyon nagy tömegű, majdnem egy fejjel magasabb Takács Dusmátánál és erősebb izomzatú. Nagyon nehéz megtartani egy az egybe, tehát erre valamit biztos ki kell majd találnunk. Tőlünk meg folyamatosan látjuk a szélső befutással induló alapjátékot. Bravo! Okosan. Ez okosan csinált, azonnal nagyon szép volt. Klasszikus pattintott felső lövés. 3 gól, elfogadnád a mérkőzés végén ezt az eredményt? Hát én most aláírnám ezt, és akkor abba is hagyhatnánk, mehetnénk haza. Igen, a Randers a jó eredményeit, a meglepő eredményeit a bajnokságban főleg hazai pályán érte el, idegenben inkább sebezhetőek. Azért a magyar légkör... Erről beszéltem, hogyha nekik adunk teret, ők ezt ki fogják használni, tehát elég nagy átlövőik vannak, azért veszélyesek. Itt még nem dőlt el a mérkőzés, hiszen csak 11 perc ment el. Igen, Johanna Westberg szintén a csapat egyik meghatározó játékosa, sok gólos játékos, illetve védekezésben is az ő fizikuma azért elég sokat számít, de eddig Kovács Anna úgy érzem, hogy megfelelő nyomás alatt tartja. Talán egy sarokdobás. A játékvezetők nem vették észre, úgy néz ki sarokdobást. Szintén maradt Takács Dusmáta, illetve jobb szélen elszámolt. Nem szabad, ezt nem szabad, hogy a dánokat magunkra hozzuk, és akkor ilyen szemtelen gólokkal bemenjenek. Hát igen, azért
ezeket megcsinálják, akkor itt egy kicsit problémás lesz a dolog, de hát remélem ez nem fog nekik tendencia lenni. Feltűnő azért, hogy a hazaiak 2500-3000 fős csarnoka nem telt meg egy ilyen fontos mérkőzésre, pedig azt gondolná az ember, hogy kiemelt fontosságú, hogy a F-kupa elődöntő közben a hazaiak 36-os számú játékos a Heindál kapott 2 perces játék. Igen. Feltűnő nekem is, mert általában teltházas mérkőzéseket szoktak játszani, de úgy hallottam, hogy a Ranas futballcsapata idegenben játszik, és több mint valószínű, hogy ott van nekik a B közepük. Ez az. Ez egy szépen kijátszott figura volt. Igen, nekünk is megvan az első beálló gólunk Takács Dusnoáta jó voltából. Mennyire lehet ez fegyver szerinted akár az egész mérkőzésen a beálló megjátszás, mert látjuk, hogy nagyon sok figura abból indul, hogy a szélsőt nekünk egy nagyon fontos dolognak. És ugye a beállót a megfelelő oldali 1-2-es védő közé helyezi el, és ugye onnan próbál előnyt szerezni. Általában Gyulatot is tud. Közben egy újabb lesz. Igen, ez egy bosszantó hiba, de remélem tudjuk orvosolni. Isten igazából szerintem minden csapatjátékban, mondjuk kézilabdára értem, minden csapatnál nagyon fontos a beállónak a szerepe, főleg ahol az átlövők erősek. Beálló, átlövő, irányító, átlövő kapcsolatnak nagyon jónak kéne működni. Csuk Krisztina találta a felső lécet, úgyhogy egyenlített a hazai csapat. Mi a véleményed arról, hogy a kezdősoron kívül kik azok a cserejátékosok, akik képesek lehetnek előrébb lendíteni a csapat játékát? Hát én mindenképpen szeretném, hogyha, de hát ez mindenkiben benne van, hogy szeretné. A Babit mindenképpen meg kéne próbálnunk egy kicsit felgyorsítani majd a játékot. Én úgy érzem, hogy ugye a Szalait megpróbálnám, most már jó Kamper, gyors lábával, mindenképpen. Közben egy szépen kijátszott helyzet végén Vince Melinda hibázta el a lövést, pedig előbb ugye szintén egy balszélső lövés után mellé lőtt a Randers játékosa. Fontos szerepük lehet a szélsőnek, ahogy említetted, ugye igen, közben ez egy hatalmas vonal volt, igen. Vonal után kifelé jövünk, tehát hogy a szélsőknek lejátszott labdákkal széljellel lehet húzni a falat, sokkal könnyebben meg lehet bontani őket. Az megért volna egy-két percet is. Igen, benn maradt Horváth Bernadett, ugye, aki védekezésben érkezik Takács Dusnoáta helyett. Ő is beálló, szezon közbe került a csapathoz. Mit gondolsz, hogy sikerült az ő beilleszkedése? Hát Bettinek nagyon nehéz volt ezt a váltás, mivel ugye nagyon későn kaptuk meg a játékengedélyét, és a szövetség sem volt annyira partner benne, Isten igazából. Én azt mondom, hogy nagyon nehéz úgy játékba lendülni és felvenni egy csapatnak a ritmusát, hogyha előtte egy majdnem három hónapot nem játszik. De én úgy látom, hogy Betty most az elmúlt 3 mérkőzésben kezd feljönni és elkapja itt a fonalat. Mindenképpen egy jó, erős alkotú beállóról beszélünk, és dinamikus is. Közben időt kért a Randers csapata, hiszen már percek óta nem változott az eredmény, állandósult ez az 1 gólos magyar vezetés 9-8-nál. Ugye sokat készültetek a dán csapatból, mit gondolsz, mi lehet ez a taktikai változtatás, akár védekezést, akár támadást illetően, amit ők elő tudnak húzni a tarsolyból, és az elmúlt több mint negyed óra játékát megváltoztatva valamilyen újabb impulzus érheti őket, és esetleg fordítani tudnának? Én meglepődtem, megmondom őszintén, mert számítottam arra, hogy ők nyitott védekezéssel kezdenek, hogy meghúznak egy nyitott védekezést, de úgy látszik, hogy nem. Eddig azt kaptuk, amit láttunk, és játékokban is azt kaptuk tőlük. Lehet, hogy húznak majd egy jobb dolgot, nem tudom, kíváncsi vagyok rá. Én eddig mondom azt, amit láttunk az elmúlt 3-4 meccsen, amiket megkaptunk, és kielemeztek az edzők, azokat látom vissza. Az
Az ellenfél edzője az a Rian Bach Ziglersen, aki ugye a Vipu.org-nál és a Hippónál is dolgozott, és az első szezonja itt Randersben. Ugye a Dunajvárosi kispadon senkinek nem kell bemutatni, hogy Ratko Zovkót, aki ugye Veszprémben, majd azt követően női csapatoknál Oroszországban, Horvátországban ért el sikereket. Mit gondolsz, edző közötti különbség dönthet a lányaink javára? Közben egy sárgalapos büntetés Ulat Anitának. Isten igazából megmondom, hogy itt ez megint egy kidolgozott dán szituáció volt, és nagyon Meli! De reméltem, hogy belövi, de hát igen, nehéz volt. Sajnos Vincenek ez már nem az első zicser, ami kimarad, de azért, mint hogy egy... És ahogy látjuk, szerintem Oguntójának ez a harmadik bravúrja, nagyon elkapta ott a fonalat. Be kell lőnünk a helyzeteinket, csak azt tudom mondani, oda kell figyelnünk, szépen vezetett támadásokat kell kivitelezni, és akkor remélhetőleg előrébb tudunk lépni. Ha már Oguntójét kiemelted, ő az elmúlt időszakban szintén jól teljesít. Nyilván úgy említetted, hogy bizonytalanok az ellenfél szélsői. Ő alapból is egy magas büntető közben, jó fizikumú kapus. Nyilván ilyenkor, amikor megtámadja a szélsőket lövés közben, akkor azért elbizonytalanítatja azokat a játékosokat, akik egy gyenge pontnak tartunk a Randersi csapatban. Igen, az Oguntójevikének az egyik nagy előnye a testalkata szerintem, és nagyon jó helyezkedik a szélről történő lövésekhez. Jó, mostanában nagyon szépen és sokat gyakorolnak, én azt látom. Jó, én megkockáztatom azt, és meg is merem mondani, hogy én nagyon sajnálom, hogy nem láttam a válogatott keretbe. Remélem az idő velünk lesz, és akkor felfigyelnek rá még jobban. Reméljük, hogyha az elkövetkezendő időszakokban is jól teljesít, illetve az egyre komolyabb meccseken is hozza ezt a formát, akkor valószínűleg meghívót kap a válogatottba. Közben Kovács Anna lőtte be a büntetőt, aki ugye a csapat házi gólkirálya, mind a bajnokságban, mind pedig az EHF kupában, illetve a büntetők nagy részét is ő lövi, most is sikerrel értékesítette. Áj, de bosszantó. Szépen levédekeztük az előbb a beállást, és kaptunk egy ilyen gólt. Igen, bosszantó. Dalby azért egy komoly eredményeket elérő játékos, hiszen ugye Európa bajnoki bronzérmet nyert a dán válogatottal, illetve az általad említett montenegrói évek alatt kétszer is bajnokok ligája döntőjébe szerepeltet, egyszer meg is nyerte ugye a Buducsnosztal. Ezt a lépést most észrevették a hölgyek. Igen, ez egy probléma, de gyerünk Melikém, ügyes voltál, ez nagyon jó volt. Igen, azért látszik, hogy kapkodnak a randersi lányok, nyilván nekik is ez nagy nyomást jelent ez a mérkőzés, hiszen bravo, hogy újabb. Ez az Anna, szép volt. Hát nyilván ők utoljára 2010-ben szerepeltek ilyen fényesen, akkor ugye EHF kupát nyertek, annak a csapatnak tagja volt az előbbi góltlövő Dalby is, tehát mivel azért kisebb, hát egy fiatalabb feltörekvő csapatról van szó, nyilván nem a nemzetközi kupa az elsődleges neki, illetve ugye most a héten játszanak is egy bajnoki mérkőzésre a Holstebro csapatával, akik 5. helyen végeztek a bajnokságban, kvázi bajnoki negyeddöntő. Lehet, hogy nekik az egy fontosabb mérkőzés? Nem, szerintem ők is feltettek azért nagyon sok mindent az EHF-re. Nem gondolták volna szerintem, hogy bejutnak. Egy nagyon szerencsés vonalon jutottak be az EHF elődöntőbe. Isten igazából most már szerintem ők is ott vannak, hogy meg akarják ragadni a lehetőséget. Ez a Holstebro dolog annyira nem érdekli őket, ahogy én látom itt az előkészületeket és a játékukat. Biztos vagyok benne, hogy mindent megtesznek azért, hogy ők nyerjenek. Igen, ők egy holland, francia
Szalai gól, amit említettél. Igen, ezt vártam, hogy meglépjük, Babetta. igen, és meg is léptük. Szerintem ez egy nagyon jó húzás volt most. Igen, egy teljesen másfajta dinamikát láthattunk, ugye rácselezett a középső védőkre. Egy újabb szélső védő Soguntójétől lehet, hogy elbizonytalanodtak már a lányok az elmúlt 2-3 bravúr után. Ezt nem szabad, pedig, hogy végigengedjük játszani őket, de remélem, hogy a Viki akkor ezeket, az Oguntói Viki ezt meg tudja akadályozni. Amit említettem az előbb, hogy egy holland, francia, illetve svéd vonalon jutottak el a dán lányok ide az elődöntőbe. Nekünk azért nehezebb volt a sorsolásunk a Siófokkal, illetve az orosz Asztránocskával. Igen, én megmerem azt is kockáztatni, hogy az Asztrahány volt ebbe a kupasorozatban az egyik legnehezebb ellenfél. Nagyon nehéz mérkőzést játszottunk velük, és az ott rettenetes sokat kivett a lányokból. Nem volt ilyen könnyű bejutnunk, nekünk se. Az előbb újfent Szalai betörését láthattuk, amit ugye a bírók csak szabaddobással jutalmaztak, nem lett büntető. Passzív jelzés van, úgyhogy hamarosan lőni kell. Sarokdobás. 3 gólos előnynél ilyenkor ugye marad a VAR-jelzés, hiszen nem ment nehéz, mert innen passzívan egyből el kell lőni a Szalainak. Hát sajnos elég távolról kellett befejezni, legalább sikerült visszarendeződni. Mit gondolsz, hogy az orosz mérkőzést figyelembe véve az orosz, vagy pedig ez a dán stílus fekszik jobban a csapatnak? Én szerintem nekünk az orosz fekszik jobban, ahogy láttam a mérkőzést. Ez a dán stílus ez elég kellemetlen, ezért megpróbálják, de hál' Isten, Viki ezt megfogta. Igen, most támadhat csapatunk a 4 gólos vezetésért. Ugye az egyetlen vereség, amit hát kvázi hazai pályán, de közben mégsem hazai pályán szenvedett el a Dunaújváros ebben a bajnoki idényben, az ugye pont az Asztránocska elleni első mérkőzés volt, amikor ugye papíron az oroszok voltak a pályaválasztók. Tehát ha a Randersnél kiemeltük, hogy a hazai csajnokban általában a bravúrokat hozzák, illetve a jó eredményeket, ez a magyar csapatra is elmondható. Senki nem nyert ebben a szezonban a Dunaújvárosi Katlanban, pedig megfordult ott a Fradi is, meg a Győr is, de ők is csak 1 ponttal távoztak. Igen, én úgy érzem, hogy mi Dunaújvárosban, hazai pályán, otthon nagyon erősek vagyunk. Ahogy mondtad is, itt nagyon sok csapat megfordult és nem jöttek ki jól belőle. Hát ez a hazai pálya, a hazai hangulat, a hazai millió, ahol mi játszunk. Én úgy érzem, hogy ez a legjobb dolog, ami velünk otthon megtörténhet, hogy ilyen szurkolótábor előtt játszunk. A Szalai újabb betörése után büntetőhez jutottunk, amit Kovács Anna magabiztosan értékesít, így a 24. percben 4 gólos előnyt realizálhatunk, és a hazai csapatnál kapuscsere érkezik Gyuri Egéde. Ő is egy fiatal, jó fizikumú, magas kapus. A védési szokásait tekintve mennyiben eltérő a másik kollégától, vagy pedig esetleg hasonló? Szerintem ugyanazt a dán stílust képvisel, vagy skandináv stílust fogja képviselni, mint kapus. Itt az a kérdés, hogy az átlövőink meg fogják-e találni azokat a szögeket, azokat a dolgokat. Kiállították Vincent Elitalon. Szerintem ez se egy olyan dolog volt, ami adható. Én úgy érzem, hogy a passzív határáig húzogatták a labdát, elég kellemetlenül, de sajnos nem jöttünk jó belőle. Igen, nagyon kár ezekért a figyelmetlenségekért, hiszen ilyenkor passzívnál sokkal könnyebb lett volna kivédekezni ezt a támadást. Most viszont nem érkezik a vészkapus erre a támadásra. Nem, megpróbáljuk ezt, szerintem a dánok is fel vannak erre a játékunkra készülve.
Nagyon szép. Tökéletes Anna, nagyon szépen dolgozik és nagyon szépen játszik ezen a meccsen. Kovács Anna újabb találatával. Megvan az előnyű, már 7 gólnál járt, tehát a csapat góljainak a felét ő lőtte. Ma is eddig kulcsembernek bizonyul. Közben gyönyörű labdaszerzés. Üres Ez a kapu. az, nagyon szép. Egy kicsit remélem demoralizáló volt nekik. 15-10 lassan időt kell lehet kérnie, fel is veszi a táblát Ziglersen, hogyha nem változik az állás, akkor még az első félidő vége felé kicsúszik a kezükből ez a mérkőzés. Hát a dánokat ismerve nem fogják feladni ezt a dolgot, én úgy érzem. Mindenképpen próbálkoznak. A jobb szélső hölgy egymás után csapatának a második gólját is lövi, rájöttek, hogy ugye Oguntoje agresszívabb stílusban támadja a kezüket, és egy szép ejtésre visszahozta újra a csapatot. Még 19 másodpercig vagyunk emberhátrányban, és a jobb szélső játékosunkat, illetve a beállót befuttatva. Újabb szép betörés. 7 méteres. 7 És nem adta meg 2 perc, semmi, nem adta meg semmi. Gyorsan időt is kér Zdravko Zocko. Szerintem ez egy adható 7 méteres volt, a Bobby nagyon szépen bement. Igen, ő azért egy az egyben, hogyha előnyt szerez, kibillenti a védőjátékost, akkor onnantól kezdve őt már szabályosan nem nagyon lehet megállítani. Jó fegyver ez a Dunaújvárosnak. Köszöntjük a nézőket, most már több mint 950, pontosan 973-an nézik a mérkőzést. Ez is bizonyítja, hogy mekkora az érdeklődés egész Magyarországon a Dunaújváros mérkőzése iránt, illetve külön kiemelnék azt a 30-35 főt, aki elutazott és busszal érkezve jöttek azért, hogy biztossák a Dunaújvárost. Ők a leghangosabbak itt a csarnokban. Igen, jól mondod, a Dunaújvárosi szurkolók a leghangosabbak, és nagyon normálisan fogadták őket. Ugye a dánok azért egy eléggé nyugodt nép, és nem szóltak semmire, a srácok pedig nagyon korrekten szurkolnak, de hát ők a leghangosabbak, maradjon is így, én ezt szeretném. Belemenést próbált eljátszani az ötös játékos. Igen, jó is. Ki is egészültünk, igen. Ki is egészült, igen, a csapat, de már rögtön felrakták passzívra a kezüket. Hát, ezt ki kellett volna, vagy el kellett volna lőnünk, vagy valamit kellett volna még ott a Fruzsinak csinálni, nem támasztani. Hát ugye a nyitott védekezéssel próbálkozunk, megmaradt megint Lusmáta a szélen, úgyhogy Vince Belinda itt előrébb. Megint a jobb szél, és megint egy levegőben történő falt, úgyhogy kiállítják Szalai Babettet, ezeket lenne jó elkerülni. Ezzel, mint említettem, ők nem fogják olyan egykönnyen megadni magukat. Biztos, hogy hajtani fognak és vissza akarnak jönni a mérkőzésbe, mint ahogy látjuk. Megint emberhátrányban támadunk. Gól, gyönyörű. Ez kell, ez az Krista, szép volt. Kriscsuk Krisztinának ez már az negyedik találata. Mindenképpen elmondható az, hogy Kovács Annával ők a húzó embereim a támadásban a Kohásznak.
Hoppá, ez egy kicsit soknak tűnt. Ez szerintem egy nagyon rossz ítélet volt megint. Hát azért ez elég komoly lépéshibának tűnt, a mosták hölgyek mégis visszafújták. Most már látszik, hogy a 3 Danielsen gól után azért megpróbálják újabb kiállítást. De nem értem a két játékvezetőt, lépéshiba, konzekvensen nem fújja meg, már ez a harmadik, negyedik olyan lépéshiba, hogy nem fúj meg. Nem értem. Igen, ugye a dán edző viszonylag korán a mérkőzés elején reklamálásért kapott egy sárgalapot, talán ez foghatta meg a hölgyeket, hogy azóta inkább szigorúban nézik a magyar csapat játékát. És 6-4 ellen törvényszerűen jött is a gól Johanna Westberg harmadik találatával, 3-ra zárkózik a Randers. Mit látsz, hogy a hölgyek milyen tematika alapján próbálhatják fújni a mérkőzést, mert számomra nem egyértelmű, hogy mik azok a faltok, amelyeket szigorúan torolnak meg, és mi az, ami fölött egy kicsit engedékenyebbnek. Szerintem a hazai pályát próbálják erőltetni, hogy én látom, de hát majd meglátjuk, mi jön ki ebből. Újra 5-en támadunk. Szabad dobás. A Takács már nem először mutatja, hogy ugye fejre érkező ütéseket kap, és sajnos egy sáncba lőtt labda után indulnak a dánok. Ez egy szép megállító fal volt Vince Melindától. Szép volt, a Meri nagyon szépen visszazárt, és megpróbálta megakadályozni gyors lerohanást. 15 másodperc az első félidő végéig, támadnak a dánok 3 gólos differencia Domodárós javára. Jelölt labda. Tökéletes, így kell. És pereg az utolsó pár másodperc. Ember hátrányban, de 3 gólos előnnyel folytatjuk a második félidőben. Hamarosan visszajövünk.
Visszatértek a félidei szünetből a lányok, dánok is egy rövid tanácskozás után elkezdik a második félidőt. Maradt ez a 3 gól. Igen, én örülnék ennek, hogyha ez maradna, vagy növelni tudnánk, és úgy indulnánk haza, és a hazai közönség előtt hazai pályán egy nagy eredménnyel bejutnánk a döntőbe. Ezért mindent meg kell tenni, nagyon nehéz lesz, de úgy érzem, nem lehetetlen. Mennyi előnyt jelenthet most a dánoknak, hogy ők cserélik rövid oldalon a jobb átlövőt, ahogy mi az első félidőben tettük Kovács Annával, vagy pedig Dálbi alapember védekezésben és meg támadásban is? Az igazság az, hogy én úgy érzem, hogy megpróbálják bent tartani most folyamatosan. Nagyon sok játék fog rámenni, ahogy az első félidőben is láttuk. Élni fognak ezzel. Most szerintem a dánok mindent feltesznek egy drapra. 26 másodpercig vannak még emberelőnyben, nyilván megpróbálják addig befejezni a támadást. Nem ledolgozhatatlan ez a hátrány számukra, de erősíts meg. Én nem nagyon látom bennük azt az átutó erőt, hogy ők ma itt olyan óriási nagy bravúrt, nagy fordítást véghez tudnának vinni. Hát én úgy érzem, hogy ha kijövünk ebből, és megpróbálták igen, ha kijövünk ebből úgyhogy nem kapunk gólt, akkor hát ha jól látom a táblát, ki is jöttünk, úgy kiegészültünk. Igen, ebben a pillanatban visszajött. Úgyhogy ki kéne védekeznünk. Passzív helyzet, ez megint egy kicsit soknak tűnt, de nem is a lépést, hanem inkább egy másfajta szabálytalanságot fújtak le a lányok. Igen, ez egy tökéletes gyors indítás volt, és abból a Fruzsi nagyon szépen tette az érkező Kovács Annának. Az Annának ez egy nagyon gyors fegyvere, hogy lerohanásban nagyon szépen meg tudja csinálni az indulócselt, és megpróbál bemenni, betörni, amint most is láthatok, eléggé visszarántották, remélem nem sérült, de ahogy látom, nincsen semmi problémája. Kovács Anna kiharcolta, Iscsuk Krisztina értékesíti a büntetőt. Így az 5. góljával újfent 4 találattal vezetünk. Vince Melinda most nyitotta a formációt követve. Igen, ugye a Vince Melit megpróbálták feltolni egy kicsit messzebbre, hogy értékesítse, csak ennek az a problémája, hogy akkor nem tudja, hogy hova zárjon vissza, melyik részt fogja ki, és így szabadon marad a hely, hogyha elmegy valamelyik irányba, és utat nyitunk az átlövőnek. Igen, Westberg már a 4. gólját szerezte. Camila Dávi viszont még 2-nél jár csak, pedig ő ugye a csapat gólfelelőse. Szintén egy szélső befutás. Ez egy elkapkodott lövés volt, nem kellett volna szerintem ezt véghez vinni. Megint rettenetesen sokat lépett az ember, és a játékvezetők megint nem fújták meg. Igen, mit lehet ilyenkor tenni? Talán alkalmazkodni a bírói felfogáshoz? Hát igen, ezt kell nekünk is csinálni, szépen elmozdítani a dolgokat, és akkor mi is alkalmazkodunk ehhez, amit csinál. És látom, hogy a Dán reklamál, náluk ez megszokott dolog, hogy oda mennek a játékvezetőhöz és beszélnek vele. Igen, talán a dán vagy skandináv bírók jobban menedzselik a mérkőzést, tehát inkább ugye próbálnak kommunikálni a játékosokkal, elmondani, mik a hiányosságok, talán a lépéshibát sem veszik komolyan, viszont ez furcsa ugye a bosnyák hölgyektől. És a lerohanás góllal. Ezt kell csinálnunk, ki kell használnunk, ezt kell csinálnunk, és szépen lerohanni őket, a saját fegyverüket kell ellenük fordítani.
Igen, most a dán edző is vissza is cseréli a kezdőkapusát, illetve bal szélen is változtat, hiszen az a játékos nem ért vissza Azari Fruzsinával. Igen, azért Dábi azért megmutatja, hogy azért szépen lövöldözi a dolgokat, hogyha lehetősége van. ...15-19 a 34. percben, ez a 3-4 gólos differencia most már állandósul. Ha jól látom, akkor a dánok olimpiai bajnoka, a Frölund is itt van a mérkőzésen, és nem messze Radorovics Bojánától nézi a találkozót. Igen, a szünetbe beszéltek, ahogy láttam. Egy nagy ikon itt Ranaszba, ugye innen indult, ez volt a nevelőegyesülete, ő olimpiai bajnok a dán kézilabdába. Ezt a lépéshibát... Ezt elvette egy támadó faultér, adható volt elméletileg, ahogy lefordult róla, de Isten igazából lehet, hogy nem ezt kell, megzavart minket egy kicsit a kilépő a hosszú passznál. Most nem csak Dábi kapott szorosabb őrizetet, hanem Bulat Anita is egy kicsit feljebb lép a jobb átlövőre. Dábi áthúzta magát, de szerencsére kapufai szabad dobása Randers javára. Sajnos egy nagyon szép találat ezt nem volt. szabad engedni, hogy megtalálják egymást. Nagyon jó kapcsolata a beálló Dábinek. Igen, Heindának a harmadik gólja is. Nagyon szép egykezes labdakezelés után a kitámadó Guntolyét megejtve 16-19-re módosítja az állást. Újabb eladott labdatámadásban. Az első félben sokat beszéltünk a dánokról, ugye a dán klubról. Mit kell tudni az akadémiáról, ugye a Dunafer jogutódjaként a Dunaújvárosi Kohász Kézilabda Akadémia 5 éve alakult meg, és hát ugye a klub életében is ez egy mérföldkő, ez az EHF kupás szereplés. Hát azt kell tudnunk az akadémiáról, hogy ugye 5 éve, úgy, ahogy mondtad, megalakultunk. Isten igazából egy nagyon nehéz helyzetbe indult el az egész, úgy is volt, hogy nem indulunk NB1-ben, csak NB1B-ben, utána a szövetség engedélyével elindulhattunk NB1-be. Szépen fel lett építve, nagyon nagy munkája volt a Máté Fieszternek, ő szerintem egy tökéletes munkát végzett, ami azt, hogy elmozdította ott a Dunaújvárosi kézilabdát arról, ami régen volt, nagyon nagy köszönet járat érte, és szépen hazai igazolásokkal, tehát volt Dunaújvárosiakkal visszajöttünk abba először a magyar középházba, utána az elitbe, amire azt mondom, hogy utána felfigyeltek ránk, és végre nemzetközi szinten is elindulhattunk, ami ugye nagyon nehéz, de hogy látom most itt a meccsbe egy kicsit megálltunk. Igen, a Guntoly bravúrosan védett, de sajnos a kipattanót Dávi visszaszerezte, illetve egy kimaradt Zicser beállóból. Labdaszerzés. Hát talán, hogyha tette volna inkább balszér a Kovácson, akkor innen könnyebben befejezhetjük volna az akciót, így szabad dobással jön a Kovács. Nem lesz egyszerű, ahogy említettem, a dánok meg fogunk tenni mindent. Szalai újabb betörése után. Azaz, nagyon szépen csinálta Babi. Kriscsuk Krisztina érkezik, aki a két belőtt Kovács Anna büntető után 1-7-est értékesített. Szép.
bomba biztos volt, ezt így kell csinálni. Védekezésbe érkezik Bulat Anita, aki ugye a Győr elleni mérkőzésen is sajnos újabb beállós találat. Hát az igazság, hogy neki egy kicsit szerintem, de ez az én véleményem, ugye most nehezet kérdeztél, megmondom az őszinte véleményemet. Most nehezen találja magát, nem megy jól neki szerintem ezen a mérkőzésen. Nagyon gyorsan elrontott 3-4 labdát, volt egy gólja, leronásban adott 2 gólpasszt, de attól függetlenül most egy kicsit passzívan játszik. Szerintem sokat kivett belőle a győri mérkőzés. Ugye ő már nem a fiatal játékosok között jegyzett, az biztos, hogy egy hatalmas rutinja van, de nehéz állandóan ebbe a versenyforgásba belenni. Most a mai meccsen nem nagyon megy neki eddig. Hát azért az EF kupában is több olyan mérkőzés volt, ahol óriásit játszott, akár az oroszok elleni, vagy a Siófok elleni mérkőzésre kell gondolni, úgyhogy igen, de én úgy érzem, hogy ez egy jó elegye a Dunaújvárosnak, hogyha valakinek nem megy, meg tudjuk cserélni a belső hármasunkat, és talán így a Babi mentesített irányítóból, Triss lövőbe. Egy kicsit most ez nagyon kemény védekezés volt, meglátjuk, mit tudunk ráhúzni. Igen, előbb is szegény Szalai. Ez az Krista, ezt kegyetlenül bevágta, nagyon jól játszik, a mai nagyon szépen sül a keze, ott kell hagyni, és akkor csinálja ezeket a dolgokat, nagyon jó. A Babit is fönn kell hagyni, szépen mozgatja szerintem az egészet. Amint ahogy említettem, ez nagyon jó a Dunaújvárosban, hogy tudunk a belső áron teljesen forgatni, mindig hozzá tud tenni valaki valamit a mérkőzéshez. Illetve az előző Szalai ellen elkövetett falt miatt most ugye emberhátrányban támad a Randers. Szegény Szalai nagyon sokat kap ezen a mérkőzésen. Igen, mert ugye ő az a típusú játékos, aki nagyon szűk helyen is befér testénél fogva, és ezt megpróbálja ezzel a kis lendületével kombinálni, viszont akik lemaradnak róla, csak lökni tudják, vagy problémát okozni, és ugye szerintem a Babi ezt meg is sínni sokszor. Igen, Veszbergnek ez már Danielsennek ez már az 5. gólja volt. Ez egy nagyon szép játék volt. Dusi nagyon szépen, igen, nagyon szépen befejezte, Anna nagyon szépen passzolta. Ezt kell szépen megcsinálnunk, kijátszani őket, ahogy tudjuk. Hamarosan kiegészül a Randers. Ez is szabálytalanság. Ez szerintem nem volt semmi, ez egy olyan dolog volt, amit a játék, az nem is tudom, mire adott vissza. Szerencsére ez a lövés mellé ment, úgyhogy ismét támadhatunk a 4 gólos különbségért. Ugye azt említettük, hogy a Randersnek szerdán játszania kell a dán bajnokság negyeddöntőjében. Mi viszont később játsszuk csak a negyeddöntőnket, illetve amiatt, hogy 3. helyen végeztünk a bajnokságon, ezért valószínűleg a Debrecen vagy esetleg még a Fehérvár gárdája jöhet szóba, ugye? Igen, nekünk megkapva azt a lehetőséget, hogy úgy, mint a Ferencváros és a Győr nem játszottak az Európai Kupa küzdelmeik között, a szövetség ajánlásával és ugye a szövetség engedélyével nem kell játszanunk a 2 mérkőzés között, hogy biztosították, és ezután is köszönöm nekik, hogy biztosították azt a lehetőséget, hogy fel tudjunk készülni a második mérkőzésre. Nekünk utána lesz ugye a rájátszáson nagyon kemény mérkőzés sorozatunk, ami már ez az új rájátszás sorozatban dől el, ugye még a Fehérvár mérkőzését meg kell várnunk, de hát én nagyon remélem, hogy az a metódus áll fel, amire számítunk.
Tehát ugye a női kézilabdában nem lehet mindent úgy venni, hogy 100%. És ezzel nem megbántva a női kézilabdázókat, de nagyon sok meglepetést láttunk. Igen, pont ezeket a női fejeket próbálja most a dán edző helyre rakni egy időkéréssel, hiszen ez a 3 gólos különbség állandósul most már itt a második félidőben is. Nem tudom, hogy jó ez nekünk, hogy a Meli állandóan ki van tolva zavaróba. Ott egy kicsit felbomlik az egész, nem tudjuk, hogy hova lépjünk vissza, mert igazából ez nem egy klasszikus 5-1, hanem egy ilyen eltolt 5-1-es formációt próbálunk, de még abból is feltolva a hátul maradt embereinket, ami ugye eléggé megnehezíti a belső hármasunknak a dolgát, hogyha a beállós ott el tud mögöttük lépni. Ez egy veszélyes dolog, de hát valamit meg kell csinálni itt az átlövők ellen. Hát kíváncsi vagyok, hogy fog működni. Fontos elmondani, hogy a visszavágót ugye pontosan egy hét múlva rendezik, 10-én Dunújvárosban fogadjuk a dán csapatot, és bízunk benne, hogy ahogyan ide is sokan elkísérték a csapatot, és nagyon lelkesen szurkolnak, hiszen tőlük zeng az aréna. Ugye a hazai mérkőzésre is minél többen kilátogatnak és buzdítják a csapatot. Nagyon remélem, hogy teltházas mérkőzés előtt játszunk, annak ellenére, hogy a tévé is adni fogja a mérkőzésünket. Ez 16 órakor fog kezdődni, remélem, hogy egyre többen és többen fognak jönni, és megnézik a meccseinket. Ez egy nagyon szép labdaszerzés volt a Melitől. Így van, és Fruzsi nagyon szépen értékesítette ezt a helyzetet. Ez egy tökéletes dolog volt. Igen, úgy látszik, hogy amit említettünk, hogy a gyors dán kézilabdát hogy kell megfékezni, azt pont ezt az akaratot mi erőltetjük rá az ellenfélre, és most is egy gyorsabban befejezett lerohanásos támadással tudtunk újabb gólt szerezni. Igen, ezt próbálják a lányok nagyon sokszor, hogy a futó érkezik a kijátszott labdára, ezzel beljebb húzva a kettesüket, és ugye nem számítanak rá, de szép bejátszás volt. Tehát ezt nagyon szépen találják meg azt a beállost. Azért mondom, hogy ez egy nagyon kemény láncszeme a dánoknak ez a leányzó, és nagyon jó testalkata is van ez a sporthoz. Igen, Heindának már az 5. találata volt, és ezzel csapat egyik legtöbb gólt szerző játékosa. Már kimaradt a helyzet. Ó, jaj ne, nehogy a Melinek valami baja történjen. Tja, úristen. Úgy látom, ott valami probléma van. Ezért a Meli is egy elég kemény, nem szokott így ott maradni. Bába Mihály egyből berohant a sérült játékoshoz. Igen, remélem Misió szerencsét hozó keze egy kicsit felépíti a Melit, és nem történik semmi probléma. Szerintem ráestek a térdére. Vissza volt feszítve a lába, hogy ott elesett. A dánok nem néznek ilyenkor semmit. Nagyon sok ideig néztem, egy kicsit életveszélyes állapotban játszanak, hogyha arról van szó. Vince bár saját lábán, de kénytelen lejönni a pályáról, úgyhogy Hajtai Vanessa szerepel a helyén. Igen, Vaninek most egy kicsit bizonyítási lehetőség is van a kezébe. Remélem azért szépen tud vele élni, nagyon remélem. Triscsuk értékesítette az újabb büntetőt, így már 10. gólját szerezte, és újfent 4 góllal vezetünk. Most Hajtai tölti be azt a szerepkört, amit eddig ugye Vince, tehát a zavaró játékot. Megint megtalálják a beállót. Nagyon szépen megtalálták megint, és ugye Ogunak köszönhetően azért ez nem ment be, de nagyon szépen megtalálták meg a beállót. Lehetetlen helyzetekből játsszák be, és nagyon nagy darab, hát ott 2 ember harcol vele. Megszereztük végre a labdát, és nem adják oda. Igen.
Igen, a dán hölgy ebből egy büntetőt szeretett volna kicsikarni ebből a helyzetből, de szabadulás fújta ki passzívnál, a lövés, kínai figura. Mintha ez egy kicsit lehangoló volt, tehát itt nem szabadna kapnunk, gyerekek, hát figyeljünk már oda. Második gólját szerzi a bal szélső hölgy, Gosselin. Azért elég érdekes. Ó, hát azért ez egy, nem tudom most mi van a játékvezetőkkel, de ez szerintem egy elég vitatható. Sípszó után ellövi a labdát, lépés. Igen, belemenésnél ugye az mindig fontos, hogy a védő egy stabil helyzetben álljon, és ugye a támadó játékos keresse a kontaktot, mintha az előző támadáson nem ez lett volna, mintha beléptek volna Anna elé, ráadásul oldalról, nem pedig előről. Igen. Mert most a dánoknál is látjuk a megkülönböztető trikós játékos, de nem ember hátrányban, hanem azonos állásnál hatott ellen hozták be, így emberforban támadnak. Megint a beállót keresték. Szerencsére fölé ejti a... Hát igen, mert ez... Meg lehetett volna ez a hosszú passz is, igen, nem? Igen, rájuk jellemző, de kicsit szerencsénk is volt. 24-21 az állás a Dunavárosi Kohász javára, és azt ugye ki kell emelni, hogy az idegenben lőtt góloknak külön jelentősége van, hiszen ha azonos számú gólt lő mindkét csapat, tehát összesítésben nem lehet dönteni a gólok szám alapján, akkor az idegenben lőtt gólok rangsorolnak. Így van, jól mondod, és megmondom őszintén, hogy hát szurkoljunk a lányoknak, hogy akkor minél többet lőjünk. Zdravko Zovko is időt kért, egy kicsit le is ülteti a kezdőcsapatát, a lányokat. Mit tud még mondani nekik a hajrára? Mi lehet az, amiben még a dánok fölé nőhetünk? Most szerintem, ahogy látom a taktikai táblát, megpróbálunk egy zárás-válásos befutóval appellálni, de nem vagyok benne biztos, mert a mester azért elég szépen forgatja ott a bábukat. Lehet, hogy futó lesz belőle, nem tudom. Hát mindegy, a lányoknak az biztos, hogy ezt kőkeményen robotolni kell itt a második félidőbe, hogy nyugodtan készüljünk otthon a hazai mérkőzésre. Dánok ezek nem adták fel, most is néztem, küzdő típus, ők ilyenek. Szerencsére Vince sérülése nem komoly, hiszen vissza tudott térni a pályára, és ő folytatja a játékot. Igen, hál' Isten, megnyugodtunk mi is egy kicsit, hogy nem történt vele komolyabb baj. Sokszor látjuk a Kohásztól, hogy igazából a belső hármas pozícióban csupán egyet cserélve fixen a két szélsővel végigjátszik mérkőzéseket. Közben nagyon szép volt, nagyon szép volt. Tehát a lányok valószínűleg erőnlétileg fel vannak olyan szinten készítve, hogy igen, ezt a sorozatterhelést bírják, ráadásul igen, ilyen magas szinten. Én úgy érzem, hogy a csapatunk a szezon végére találta, nem is a végére, inkább azt mondom, hogy a január második fele, februárba találta meg azt a részt, de hát hoppá, ne kiabáljunk el semmit, mert azért ez könnyelmi gól volt. Most már a lányok is folyamatosan jelzik a bíróknak, illetve a zsűrielnök is kiérkezett a Dunajvárosi kispadhoz, hiszen ez a lépésben úgy látszik, hogy visszatérő probléma, hiszen folyamatosan szóvá tesszük. Igen, sajnos a játékvezetők ezt konzekvensen nem ítélik meg jól.
Talán egy kicsit hamar fújtak bele ebbe az akcióba. Igen, ez egy 7 méteres volt. És itt mutogatnak a dánok, hogy idő, passzív. Tehát talán ez is volna egy büntető. Szalai megint szépen tört be két ember közé. Sajnos egy eladott labda. Szerencsére a beállóhoz került a játékszerek, ugye nem tudta olyan hatékonyan befejezni a csapat lerohanását, így felállt fal ellen támadhattak a dánok. Nagyon fontos lesz a végjáték, ez az utolsó 10 perc, hogy fogunk belemenni. Ez így megint egy lépés. Megint egy oltári nagy lépés volt, és most már elnézést kérek én is a hallgatóktól, de hát ezt nem észrevenni, ez probléma. Szép. Indul Vince. Tökéletes. Ez a legjobb megoldás. Harmadik gólja Azari Fruzsinának, sokáig védekezni, labdát szerezni, könnyű gólt lőni. Igazából támadjanak csak a dánok. Így van, jól mondod, így van. Így van. Csak sajnos itt mondom, szerintem ez a két fiatal játékvezető, ugye most nem az eredmény miatt mondom, hanem ezek azért problémák. Játékvezetőnél ilyet, hogy lépést nem észrevenni, ilyen szinten EHF elődöntőben, ezt nem szabadna megengedni. Tehát itt is látszik, hogy azért szerintem nem jó irányba megyünk játékvezetői felfogásba. Egy újabb Oguntoje védés után támadhatunk az 5 gólért. Most már egy kicsit játszani kell az idővel is, nem? Tehát most már kevesebb, mint 10 perc van hátra, viszonylag magabiztos az előnyünk, talán a hosszabb támadások jobban kifizetődőek. Nagyon szép közölövés. Ez az. Szép volt, Babi, nagyon szép volt. Keresztmozgás, abból jött egy hátsó passz. Babi nagyon szépen befejezte, elhúzták az embert, közbelőtt, tökéletes. Harmadik gólja Szalai Babetnek, de azért nem felejtsük, hogy rengeteg büntetőt, illetve kiállítást, progresszív büntetést harcolt ki. Újabb labdaszerzés. Ez is megért volna egy 2 percet legalább, ha 7-es nem, ugye 7-es semmiképp, de 2 percet biztos, mert az Annát hátulról meghúzták. Nálunk van a labda, újfent mi támadunk, úgyhogy már egyfajta előny. Most Kriscsuk csak védekezik, és Bulat támadásban a pályán. Nagyon szép figura. Nagyon szép volt ez egy kicsit eltolva, szélső befutó egyből párhuzamosan ráindul az átlövővel, és megmozdítja egy kicsit a falat, gyönyörű volt. Nagyon jó. 6 gólos különbség, harmadik időkérés a dánoktól. Most kell higgadtnak lennünk. Elnézve a dunóivárosi szurkolókat, azért az elmondható, hogy nem véletlenül nem tud nyerni senki hazai pályán a Kohász ellen, hiszen azért elég aktívan, lelkesen biztatják a csapatot. Egyedül csak az orosz lányok nem ijedtek meg Újvárosba, de mondjuk nem csodálom, akinek Trefilov az edzője, az szerintem több ezer magyartól se ijedne meg. Na, az biztos, nagyon jól mondod. Ráadásul azok az orosz lányok, azok tömegben, azok fölénk nőttek. Hát, ha megnéztük azt a védőfalatot, mindenki 1,80 körüli volt, magas lányok, eszméletlen kilókkal. Nagyon nehéz mérkőzés volt.
Kevesebb, mint 8 perc van hátra a mérkőzésből, és némi bizonytalanságot vélek felfedezni a dánok játékában. Becsúszott ez a közbelövés. Nem szabad, lányok. Jáne Schumacher harmadik találata a mérkőzésen. Ez egy brutális levegőben való lökés volt. Ezt a nemzetköziben nagyon keményen büntetik most már. Hát az Anna megpördült majdnem a tengelye körül. És még így is méltatlankodnak a dán lányok a kiállítást észlelve. Elég nagyot esett Kovácson, reméljük, hogy nincs semmi probléma vele. Hát nagyon remélem, de derekára esett rá, azért ez nem egy jó dolog. A törlés után folytatódik a mérkőzés, 7 perc van hátra, és 2 percig emberelőnyben játszhatunk. El lehet most dönteni, ha nem is az egész összecsapás, legalább ezt a mérkőzést most ebben a 2 percben. Hát igen, el lehetne, okosan kéne játszani, de ez még dánoknál úgy látom, hogy nekik mindegy alapon védekeznek. Nagyon szép volt. Ezt hál' Isten, én azt mondom, hogy a Bulat nagyon jól dönti el. Általában az emberelőnyös figuránkat pedig ez nem egy egyszerű dolog, viszont a Fruzsinak nagyon szépen mozdult a keze, nagyon szépen ráért indulásban. Szerintem egy nagyon jó végrehajtott akció volt. Sajnos ez a hátrány ennek a védekezésnek, hogy akár meg is lehetett volna a labda, de így, hogy tovább csorgott, így gólt lőttek, és sárgalapot kapott. Méltatlankodnak itt a dánok, de közben szerintem 3-szor kellett volna a játékvezetőknek fújniuk egy olyan dolog miatt, de már nem akarom még egyszer mondani, hogy beleléptek. Hát jó. Azt kívánom, hogy ezen a legnagyobb problémánk, hogy 5 gólos vezetésnél érzünk némi ellenszelet. Ez hozzányújtok a kezéhez a Melindának, hát ez mindenhol 7 méteres. Igen, ezt láttuk, hogy a másik oldalon viszont befújtak hasonló szituációkat büntetőre, most viszont néma maradt a sík. Úgy látszik, a játékvezetők most már nem bíznak semmit a véletlenre. A gyanúsan sokadik lépésnél kaptak egy szabad dobást a dánok, így visszajöhetett a kiállított játékos, de lassan már passzív, fönn is a kéz, eladott labda. Most kell nyugi. Így van, most kell nyugi. Kevesebb, mint 5 perc, 5 gól lassan összegezve a mai mérkőzésen látottakat. Mit gondolsz? Nyilván nem lehet lefutottnak tekinteni a párharcot, de mi várhat ránk egy hét múlva? Igen, tegyük vissza szerintem olyan 28. percig ezt a kérdést. Eddig olyan jól mindent megmondtál előre, bíztam benne, hogy most is választ kapok a kérdésre. Mondtam, tegyük vissza. Belépünk a 27. percbe, 5 gólos különbségnél. Sajnos Gosse Lin megszerzi a harmadik gólját a mérkőzésen.
Igen, és ez a probléma, ezért mondtam, még várjunk, azért 4 perc van hátra a kézilabdában, ez azért nagyon sok idő. Zdravko Zovko kikérte a harmadik idejét, úgyhogy van most 1 perce elmondani a lányoknak, hogy mit vár tőlük a mérkőzés utolsó szakaszában. A jelenlegi állás mindannyiunknak örömöt okoz, de úgy gondolom, hogy külön kiemelhetjük azokat a dunóivárosi szurkolókat is, akik igen, és a helyi tipmixen megtették a Dunóiváros sikert bízva a csapatba, hiszen 3-szoros pénzt fizetett. Ugye, igen, de ahogy nézem, ahogy látom, a nézők mennek haza, ami meglepő itt Dániába. Egyre többen mennek haza a mérkőzésről. Három és fél perc van hátra a mérkőzésből, a Triscsuk, Szalai, Kovács Anna belső hármasra támadunk, és ha jól látom, 2-t fogunk cserélni, majd védekezésbe érkezik Horváth meg Bulad. Hátulról meghúzták, nem szabad elkapkodni. Az a baj, hogy ezzel az ítélettel nem csak egy góltól fosztottak meg minket, hanem ugye a dánok gyorsan tudtak indulni, és Gosselin az előző találat után újfent beköszönt, így már 4 gólos. Szalai gyorsan le is kapta a pályáról az Zovko edző. Láb. 26-29-nél támadhatnak a dánok. Nagyon kéne most egy jó védekezés. Elrontjuk a végére, elrontjuk. És sajnos szépen csinálta a hazaiak kettese Jáne Schumacher, aki már 5 gólos. Kevesebb, mint 2 perces, és már meglehetősen közel jöttek a dán lányok. Kovács Anna sáncos lövése után sarokdobás következik. Szinte aláfeküdt az a játékos, indulnak a dánok, kapufa. Tetőt ért, mi jövünk. Hát ilyet nem sűrűn látni a kézilabda pályán, hogy szinte bevetődött. Hát nem, de az a probléma ezzel, hogy elélőgték az embert, hát én nem is tudom, mit csinál. Tehát most már nem akarok mondani inkább semmit, mert megvárom a mérkőzés végét, és akkor beszéljünk erről. Passzívat reklamálnak a hazaiak. Elég késői, nem? A 60. percben megállítani a játékot, figyelmeztetni a feleket.
utolrat Kristukát. Igen. Ezt ki kell védekezni, 15 másodperc van hátra. Mellé. És még egy időn túli szabaddobást kapnak a hazaiak. Két gólos idegenbeli győzelem a vége. Lehetett volna több is, ugye úgy érkeztünk vele az utolsó 10 perc, hogy magabiztosabb volt az előny. Hogyan vélekedsz a mérkőzésről? Elégedett lehetünk az eredménnyel, úgy gondolom. Megnyertük ezt a csatát, egy nagyon küzdelmes, nehéz mérkőzésen vagyunk túl. Ezt a dolgot vártuk az ellenféltől, én úgy gondolom, hogy jól játszott a csapatunk, jól küzdött. Igaz, hogy az utolsó 10 percben egy picit elfáradtunk, enervált volt a támadójátékunk, egy-két gyors indítást kaptunk, de még egyszer mondom, ennek ellenére gratulálok a csapatnak, ügyesek voltunk, de nagyon oda kell figyelnünk a következő mérkőzésen, természetesen az hazai pályán lesz, semmi nincs eldőlve, tehát fel kell készülnünk az ellenfélből. Látjuk, hogy a dán edző meglehetősen vehemensen viselkedik ugye a bírókkal szemben. Bezzeg mi ugye fönt Tibivel azt éreztük, hogy egy kicsit inkább az ő javukra kedveztek többször, talán a lépéshibák és egyéb 7 méteres térő szabálytalanságok megítélésében. Van alapja a dán edző felháborodásának? Nem tudunk foglalkozni a bírói ítéletekkel. A bíróítél, azt el kell fogadnunk, azzal az energiánk egyáltalán nem mehet el. Megváltoztatni nem tudjuk, ilyen ítéletek lesznek, el kell fogadni, nekünk a saját játékunkkal kell foglalkoznunk. Köszönjük szépen, egy hét múlva sok sikert, irány az EF Kupa döntő. Köszönjük szépen a lehetőséget és a közvetítést, és szeretnénk, hogyha ezen túl minél többen néznék ezt a lehetőséget. Szerintem egy óriási tett volt, köszönjük szépen még egyszer.